Jászok Egyesülete szintén május 9-én tartotta soron következő rendezvényét. Az Egyesület rendezvénye rendhagyónak számított, hiszen viszontlátogatásra fogadták a Támasztma Zuglói Egyesület tagjait. A két egyesület kapcsolata az évente különböző helyszíneken rendezett országos találkozókon alakult ki. Az elmúlt évben a várpalotai csoportot látták vendégül Budapesten, ahol a közös program során a Szemlőhegyi barlangok klimatikus gyógyhelyet keresték fel. E felejthetetlen kirándulást viszonozták azzal, hogy az egészségápolás mellett városunkat is megismerhessék a vendégek. A látogatókat a Vár zöld termében Próder István elnök, majd dr. Bakunyi Csilla, az Egészségügyi és Szociális Bizottság elnöke köszöntötte, aki elmondta, házi orvosként közelről ismeri az asztmás betegek problémáit, nehézségeit. A város képviseletében Katona Csaba alpolgármester szólt a zuglói és a várpalotai csoporthoz. Ugye ez egy érdekes dolog, hogy Várpalotát általában ma sem arról ismerik, hogy van egy ilyen csodálatos középkori vára. Sőt, nagyon kevesen ismerik, és hogyha megnézzünk kiadványokat, nagyon kevés kiadványban találjuk meg a várpalotai várat, holott ez az egyik legépebben megmaradt, viszonylag kora középkori vár ma Magyarországon. És én azért is örülök annak, hogy önök ellátogatnak ide és hírét viszik ennek a várnak. Az István szerintem részletekig menőleg be fogja tudni mutatni majd a várnak a történetét, meg egyáltalán, hogy most mi is zajlik ennek. Ez lenne az első, ami miatt nagyon nagy öröm van az, hogy önök ilyen szép számmal eljöttek hozzánk. A másik, hogyha visszatérünk egy kicsit az önök betegségével kapcsolatos dologra, akkor talán annyit én egy személyes dolgot szeretnék ezzel kapcsolatban elmondani, hogy az én édesapám is asztmás volt. Érdekessége még talán annak, hogy ezt is kevesen tudják, szüleim itt ismerkedtek meg annak idején, aztán utána ők máshol alapítottak családot, és én újra visszakerültem ide Várpalotára. És az érdekessége az, hogy édesapám annak idején pontosan ezzel a betegséggel küzdött, például Belembe járt elég sokszor. Ez egy csodálatos kis nyugat-magyarországi kisfalu, ahol szintén nagyon jó levegője van a településnek. Próder István előadását városunk történelmi múltjának ismertetésével kezdte, egészen a római időktől visszatekintve. A római kori emlékek után településünk és várunk írásos emlékeit tárta a közönség elé, melyben a pusztapalotai várom is szerepelt. A 14. század végéről, 1397-ből származik egy olyan okirat, vagy származik egy olyan írás, amely szerint itt egy palota volt a jelenlegi vár helyén, tehát ezen a helyen, ahol most állunk, egy palota volt, amit Castrum palotának neveztek. Na most ez a palota, ahogy mondtam, a csákok után a Nagy Lajos király adományozása révén, mint ahogy a földterület is, ez a palota is a kontok birtokába került, és a kontoknak a leszármazottja Újlaki Miklós, egy nagy főúr, aki később Mátyás király támogatója, korábban Mátyás és a hunyadiaknak az ellenzékeként tevékenykedett, később jó barátságba került Mátyás királlyal, és élete végéig támogatta. Újlaki Miklós ezt a várat, ezt a palotát, ami egy ilyen udvarház jellegű építmény volt, ezt egy belső tornyos várrá építette át, ahol most vagyunk. Tehát ez a vár, az eredeti palota falakat majd megmutatom, annak a 14. századvégi palotának a jellegzetessége az, hogy falfestmények találhatók a ablakainak a két oldalán. Tehát ez egyébként kuriózum a maga nevében, mert a 14. század végén csak templomokat díszítettek falfestményekkel, és ezek a falfestmények, amik a restaurátorok az elmúlt években végül is gyönyörű formában láthatóvá tettek, ezek a falfestmények egyedülállóak, hogy 600 évvel ezelőtt egy lakóépület a palota talál festményekkel díszítettek. Tehát ez a 14. századvégi palota, ennek a falai olyan 1,5 méteres maximum, tehát egy ilyen viszonylag szerény erődítménynek vagy lakó épületnek tekinthető. Na most az Újlaki Miklós ezt egy hatalmas várrá, a jelenlegi várrá épített át, aminek a legnagyobb falvastagsága a 6,5 méter. Az elnök beszédét érdekességekkel és legendákkal is színesítette. A végvári harcokat a Szigeti Veszedelem című eposz második énekének szavaival mutatta be.
A török idők és a Rákóczi szabadságharc várpalotai vonatkozásának ismertetése után az icsiekről szólt. A továbbiakban a bányászat szerepéről, megszűnéséről és városunk jelenlegi életéről adott tájékoztatást. Az előadás után a Támasztma Zuglói Egyesületének egyik tagja beszélt az asztmás betegek nélkülözhetetlen eszközéről, a csúcsáramlásmérőről. Napi 2-szeri használatával már időben észlelhető a betegség súlyosbodása. A fővárosból érkezett látogatók minden várpalotai sorstársukat ezzel a készülékkel ajándékozták meg.